Velencei tó partján, Sukorón található Magyarország jelenleg legkorszerűbb sporthelyszíne, a Kovács Katalin Nemzeti Kajak-Kenu Akadémia. Az akadémia elsősorban a kajak-kenu sport utánpótlás nevelésére fókuszál, de úszók, evezősök és más sportágak képviselői is ideális edzéshelyszínt találnak itt. Az épület formavilága az organikus építészet hagyományait követi, harmonikusan illeszkedve a természetes környezetébe. A komplexumban sportolásra, tanulásra és regenerálódásra egyaránt alkalmas terek kaptak helyet, így biztosítva a teljes körű felkészülést a jövő bajnokai számára. Az akadémiai sportolók már használják az épületet, bent laknak a kollégiumban, itt edzenek, több száz gyerekről van szó. Ami nagyon fontos, hogy az épület nem csak a kajak-kenu sportágnak épült, ez egy multifunkciós sportközpont, 50 méteres úszómedencével, tanmedencével, falmászófallal, itt a sportcsarnokot is látjátok, most éppen kosárlabda, röplabda, foci, kézilabda, minden olyan sportág megtalálható itt, amit igazából Magyarországon űznek. Mindenki, tehát az összes sportág, az összes magyar sportban érintett emberi. A sportkomplexum névadója és az akadémia vezetője Kovács Katalin, aki 3 olimpiai és 31 világbajnoki címével a kajak-kenu legendás alakja. Több mint 30 évnyi tapasztalattal a háta mögött egy olyan innovatív rendszerekre épülő sportakadémiát hozott létre, amely nemzetközi szinten is különleges, és hosszú távon meghatározó szerepet játszhat Magyarország egyik legeredményesebb olimpiai sportágának utánpótlásában. Az eredmény mellett egy olyan kisugárzása, olyan kedvessége és olyan odaadása van a kajak-kenu sport, a fiatalok nevelése iránt. Azt gondolom, hogy ennek a létesítménynek ő a lelke. Ezért határozta el a magyar kormány, hogy ide egy ilyen sportlétesítményt épít, csak amikor az első terveket megcsinálták, akkor az a kritika érte kormányszinten ezeket, hogy hiányzik belőlük egy sajátos arculat. Hiányzik belőlük az a plusz, az a fűszer, amitől azt mondják, akik itt vannak, hogy nem felejtik el, és ha bárhol meglátjuk, azt mondjuk, hogy igen, ez valami Kárpát-medencei sajátosság. Tehát egy félkész tervekre, nagyon komolyan kidolgozott tervekre, amit Siroki Andrea és csapata csinált, kaptam egy olyan megbízást, hogy ennek egy arculatát tervezzem át. Nyilván az arculat az nem csak azt jelenti, hogy milyen burkolatokat és milyen színeket használunk, hanem én valamilyen mértékig szabad kezet kértem ebbe. Természetesen az ember elég nagy tapasztalattal rendelkezik ahhoz, hogy tudja, hogy fenekestől nem lehet fölforgatni mindent, nem lehet jobbra-balra tologatni dolgokat. Én is tudomásul vettem bizonyos kompromisszumokat, lényegét tekintve az alaprajzot és a struktúrát nem bántottam, hisz feltételeztem, és így volt, egy nagyon komoly szakmai munka előzte ezt meg. Most ebbe belenyúlni az nem jelent jót. Nem biztos, hogy mindennel egyetértek, de kisebbik bajnak tartottam. Viszont magukba az épület tömegekbe, és itt alapvetően a tetőszerkezetnek a kialakításába radikálisan belenyúltam. Tudniillik, az a gondolatom, és minden épületemnél igyekszem ezt megcsinálni, hogy a bejárat és ahogy belépünk, az előcsarnok, az mellbevágó legyen. Az olyan legyen, hogy azt nem felejti el az ember. Amitől onnantól kezdve az ember tudja, hogy hol van. Egy előcsarnok az olyan nagyon szép a mi fejünkbe, hogy ott van egy méltó és nagy előcsarnok. De hát ebben az előcsarnokban azért praktikus dolgok is vannak, ruhatár, büfé, WC-k, raktárterület, egyéb ilyen nélkül nincsen meg. És mivel ezeket a kiinduló terv ebbe a
épületrészre telepítette, ezért ezen én nem gondoltam, hogy változtatok, mert ennek elég súlyos következményei vannak. Csak annyit tettem, hogy egy kvázi talált tárgyat, egy kast ide teszek. Hogy ez a kastnak van előképe akár a visegrádi táborokban, de ugyanezt a fajta gondolatot megcsináltam már Hévízen is az előcsarnokban, tehát az ember kicsit önmagát is plagizálja ebbe a dologba, de hát mivel ott bejött, gondoltam, hogy itt is be tud jönni a dolog, hogy tárgyként szerepeljenek ezek a dolgok, és akkor erre fölcsavarodva van egy lépcső, amin egy galériára föl lehet menni, és ennek bizonyos apró parafrázisai, ez a kis bolt, amit itt el kellett helyezni, tehát a belső építészek Bányai Ágnes vezetésével a mai stúdió átvette ezeket az építészeti allűröket, és folytatta tovább a belső építészetbe, tehát mondjuk álmennyezetek kialakításánál, burkolatok kiválasztásánál, tehát egy nagyjából egységes, ez a homokszínű, bézs színű színvilág menjen végig, és ez különböző modifikációkkal jelölje az egyes funkciókat. Lényegét tekintve 3 olyan tér, ez az előcsarnok, az uszodatér, illetve a tornateremnek a tere az, amely egy dupla légterű rész, ahol azokat a szerkezeteket, amelyekhez Makovecz tanítványként értünk, ahol ezt igazán ki tudtam próbálni. Ez egy nagyon sajátságos szerkezet, ilyet nem csináltunk még. Tehát az, hogy egy ívtartóról fiatartók tartanak egy második réteget, ez lényegét tekintve Makovecz Imrének a Stephaneum épületében megvan, de ott egy lineáris szerkezet, és ott egy erdő kontúrja tartja ezt össze. Itt ez nem egy lineáris szerkezet, hanem egy térbeli szerkezetté áll össze, tehát olyan, mint mondjuk egy pálmalevélnek az erezete. És ez alkalmas volt arra, hogy egyrészt, mint a mestertől tanult ugye nagy trükk, hogy a szerkezet egyben látvány is. Másrészt alkalmas volt arra, hogyha ezekbe a terekbe végignézünk, akkor nem lehet látni azt a kötelező épületgépészetet, amit egyébként egy uszodánál, hát nagyon egyszerű, hát olyan párás levegő van, itt hatalmas mennyiségeket kell elszívni és befújni a megfelelő helyen, tehát hogy el tudtuk rejteni ezt a dolgot, tehát a szükséges és hasznos technológia és az építészeti látvány az valahol paritásba kerüljön, az valahol egymás mellett haladjon, és ne pedig egymás kioltó dolog legyen, mint ma a világban, hát ronda, mint bűn, de hát olyan hasznos. Ez nem gondolom, hogy ez egy kulturális alap tud lenni. Most ebben a helyzetben gyakorlatilag már alapozták az épületet, kerültem én partiba, és nagyjából 3 hetem volt arra, hogy valamit mutassak. Megtettem, azt a visszajelzést kaptam, hogy ez így mehet tovább, úgyhogy belevetettem magamat a tervezésbe, majd később a kivitelezésbe, az építészeti művezetésbe, tehát 3 évig csináltam ezt a munkát, nagyon jó együttműködéssel az eredeti tervezőkkel, tehát én azt gondolom, hogy túljutva az első sokkon, hogy most újra kell csinálni, de nagyon jó partnerként működtünk végig, segítettek, ötleteltek, megértették, mit akarok, még jobban csináljuk, hogyan csináljuk, ez profi is legyen. Végig tudtuk csinálni ezt a munkát, és azt is meg kell említeni, hogy a kivitelezővel, aki természetesen azért érzékelte, hogy ez nem annyira egyszerű, mint ide egy vasbeton födémet behúzni, ezért ő ezt be is árazta ezt a többletet. Ez nem volt egy hatalmas összeg, ez kb. 7,5% volt az a többlet, amit az arculat és az építészet jelentett. Úgyhogy tisztelettel innentől kezdve papíron van arról, hogy az építészeti minőség az plusz 7,5%, amit én nem gondolok egy óriási dolognak, viszont állítom, hogy egy épület tartóságát nem pusztán a beletett anyag, hanem az azt összetörtő tartó szellemiség adja. Ez az épület, én úgy gondolom, hogy állni fog még, lehet, hogy 100 év múlva is,
és olyan kisugárzást ad, és olyan otthonosságot ad azoknak, akik ezt használják, amit más kialakítás valószínűleg nem tudott volna. Fontosnak tartottam, hogy van egy központi tér, egy átrium, és hát azt tudjuk, hogy minden átriumos háznak a lényege, a szíve, a magja az üresség, maga az átrium. Ennek kell valamilyen fajta fedett és temperált másának lenni ez a belső tér, a megérkezésnek a tere, de az átrium pedig a belső életnek, a pihenésnek a tere. Tehát ha itt egész nap hajtják az embert, és mégse tudja hozni azt az időmérő edzésen, és el van keseredve, és nem tudom mi, akkor kell egy olyan hely, ahol föl tud töltődni. És ez nem tud más lenni, mint egy metatermészetnek a világa, ami valamennyire, talán nagy szavak, de mégis egy paradicsomi kertre, egy ősállapotra mutat vissza, ahonnan megint el lehet indulni és tovább csinálni templomi alvás struktúrája. Készültek hajótárolók, tehát praktikus épületek, ahol már nem ezt a hullámformát, ami jellemzi ezeket a tetőket, mégiscsak víz mellett vagyunk, valamilyen fajta átirat, és ennek szerkezeti oka is vannak. A hajótárolóknál sokkal inkább a római parti csónakházaknak a világát próbáltam megidézni, tehát mondjuk a Bibicnek és a többi ilyen nagymúltú épületnek. És aztán a vége felé, amikor itt folyt az építkezés, maradt egy céltoronynak a rekonstrukciója, valahogy az úgy kimaradt a figyelemből, enyémből is, és utólag jöttem rá, hogy hát itt a TV közvetítésben a céltornyot fogják mutatni, ezt az épületet legfeljebb egy drónfelvétellel is kész, tehát sokkal erősebb arca lesz a céltoronynak és lelátónak, mint bármi másnak, úgyhogy azt is egy picit átalakítottam. Ez lesz a legismertebb tárgy ezen a területen, itt akkor oda kell tenni magunkat, és hogy lehet ennek egy olyan alakot formálni, amely nem közvetlenül egy csónaknak az idézete, nem olyan, mint egy csónak, de az elvei, a felépítése az mégiscsak az áramlásnak, a sebességnek, a siklásnak valamilyen fajta parafrázisa. Maga az akadémia 2021. januárjában startolt el, akkor indult el a szakmai munka, akkor kb. 80 versenyzővel és 4 edzővel indultunk, most közel 20 fő szakmai stáb létszáma és 250 versenyzővel dolgozunk. A versenyzők nagyon nagy része itt készül Sukoron, ideális a helyszín, hiszen rengeteg edzés helyszínt tudunk biztosítani a különböző korosztályú csoportoknak. Ahol most állunk, ez egy azt hiszem 350 négyzetméteres konditerem, ebből van még egy 180 négyzetméteres tornacsarnok, emellett van egy úszodánk, a 10x50 méteres versenyúszoda, oktatómedencével, és vannak olyan helyszínek is, ami a világon, de Európában mindenképpen egyedülálló. Ide sorolhatom az elnáramoltatott medencét, amiből a világon 2 darab van, és állíthatom, hogy az év végére a legmodernebb sportspecifikus technológia a miénk lesz, a magaslati szimulációs edzőtábor helyszín, aminek hamarosan elkezdjük a tesztüzemét, és azok a létesítmények, amik kimondottan csak a kajakkenut szolgálják, a csónakház, ahova 450 hajót tudunk bepakolni adott esetben, és hát ugye maga a Velencei tó környezete, ami nagyon sok szempontból ideális az akadémia helyszínének. Mondhatom itt a versenypályát, ami egy kiváló adottságú helyszín, és itt a környék is, aki éppen
hegyre vágyik, mert szeretne mondjuk egy hegyi futást elvégezni, de annak csak át kell menni az autópálya túloldalán, úgyhogy számunkra itt minden adott. Ezek a gyerekek, akik itt nőnek föl, és ilyen sporttudományos támogatást és jó szakmai munkát kapnak, abban bízunk, hogy a jövő kajakkenu elitjét fogják adni. Ehhez igyekszünk minden nap úgy dolgozni, hogy a holnapban is mi legyünk a legmodernebb és legfelszereltebb létesítmény, és a kajakkenu sport gerincét szeretnénk innen az akadémiától felnevelni, és utána ezt akár 2-3 olimpiai cikluson keresztül fenntartani.